melyik? Nem tudom. Mi az, öcsi? Leila, megérdemliteket? Csak nekem hozott a Jézus ajándékot. Meg nyalókát is. Ez nem nyalókat. Akkor mi? Zsadír. Radi, akkor nekem van Radi, Ja. Apa, anyja. Szerintem, hogy Leila, tiéd a piros. Én a piros. Igen. Keres rajta pillangót, hát ha van rajta. Meg az. Tiéd a kék. Tiéd ott van, öcsi, az a másik oldalt. Segíts neki, Mutasd meg Leila. neki, Leila, melyik az övé. Ott az a Matt is a tiéd, öcsi, mennyi? Keresd meg. Matis. Matt is, mennyi, babám? Mennyi? Kék masni, Söcsike. Jaj, alig kivontam. És a többi?